Srácok, ez egy hosszú videó lesz, de ígérem, megéri végignézni, úgyhogy, ja, tessék végignézni. Hello mindenkinek, itt újra Cross. Mindenkinek, itt Cross. Nagyon rég volt már ilyen videó. Nagyon rég, tehát motovlog már idén nem volt. Taj meg jó rég. Tehát szerintem már eltelt azóta lassan fél év, mióta volt motovlog. Na szóval, mielőtt még nagyon belemennénk bármilyen témába, szeretném nektek megköszönni az 1000 feliratkozót, a 2000 feliratkozót, a 3000 feliratkozót és a 4000 feliratkozót. Igen, régóta volt videó is, azóta egy kicsit nőtt a csatorna. Elképesztő amúgy, ami mostanában történik. Én egyszerűen nem bírom fölfogni, gyerekek. Köszönöm szépen, de tényleg. Na jó, azt előzzük meg. Imádom ezt a motort. Imádom ezt a motort. Na, viszont a mai szombat délelőttünk az nem arról fog szólni, hogy köszöngetem itt a feliratkozókat. Mert tényleg ez is egy fontos dolog, de igazából két dologra szeretnék kitérni. Az egyik az az, hogy ez a videó, mondhatjuk, hogy szponzorált videó, ami nem egészen igaz, mert nem lettem érte fizetve, viszont kaptam ingyen dolgokat, és azokra mindjárt rátérek. De előtte egy kis közösségi dolgokra rátérnék, mert sok új nézőt ugye most is nem, nincs tisztában ezek a dolgokkal. Először is, sziasztok, Cross vagyok, bár már említettem. Ugyanez a néven megtaláltok Facebookon. Van egy Cross nevű vagy Cross BT nevű Facebook oldal igazából, amit érdemes bekövetni, mert mindig ki van rakva, ha új videó van, meg ilyenek. Szevasztok! Úgy, de sokan vagytok, te Jézus már, te Úristen! Tehát van ez a Facebook oldal, amit mindenkinek ajánlok, hogy kövessen be, mert akkor tudja, hogy mikor lesz új videó, vagyis, hogy mikor van új videó, igen. A másik az Instagram. Sokan nem tudjátok, mert az utóbbi videóban már próbáltam belerakni, hogy van Instagram. Ez egy, mondhatna egy privát profil, de igazából már régóta nem privát, hanem igazából minden motorozáskor ki vannak rakva képek, meg ilyenek, lehet nézegetni, lehet élvezkedni, hogy milyen szép a DRZ, meg a Yamaha, meg a Simpson. Tényleg, ha már kitértem gyorsan így a másik két motorra is, nem kell aggódni, gyerekek, megvan még a Yamaha is és a Simpson is, csak jelenleg jobban élvezem ezt a motort, mint a másik kettőt, mert nem tudom igazából elmondani, ezt csak szemléltetni tudom. Tehát, hogy ezért, jó, nem csak ezért, tehát nem azért, mert gyorsan megy, hanem azért, mert rohadt jó hangja van, és imádom jelenleg a négy ütemet. Na de erről majd egy, ez más téma, hogy négy ütem, meg két ütem, majd erről is szeretnék csinálni videót, ha érdekel titeket a véleményem, hogy melyik a jobb, vagy mihez a jobb melyik, akkor azt leírjátok kommentbe, és lesz róla valamikor videó. Az a baj, olyan rég nem beszélgettem veletek, hogy rengeteg mindent tudnék elmondani egy videóba, De most megpróbálom nem minden beresülít, hanem a lényegről beszélni. Meg nem tudok beszélni, de ez más kérdés. Tehát Instagram, Facebook, ezeken kívül van egy Facebook csoport, CrossBT csatornája, vagy hivatalos oldala, vagy most nem tudom mi a neve egyébként. Benne van egyébként a leírásban a link. Viszont arra kérnék mindenkit, hogy aki csak az érdekel, hogy mikor jön ki a videó és ilyenek, az ne próbáljon meg jelenkezni, mert ott nem csak arról lesz szó, ott inkább személyesebb dolgok, mi zajlik a színfalak mögött, meg ilyenek. Aki jelenkezik,
van két kérdés, és arra normális választ várok el. Nem egy-két szavas, nem egy mondatos válasz, hanem normális válaszokat. Nem kell szerintem magyarázkodni, értitek? Akkor nem lesz fölvéve abba a csoportba. Az egy ilyen kicsit személyesebb, kicsit családiasabb kör. Na, és most, hogy el lettek mondva ilyenek, hogy csoportok, meg social, meg cuccok. Rá kéne szoktam, hogy városban egy 80-nal menjek. Na, de szerintem térjünk is rá igazából a videó tényleges témájára, mondhatjuk így, bár ennek most sok témája van. De a tényleges téma az két dolog. Az egyik dolog, ez a tanktáska. A másik dolog, a kuplunkarom. Miért pont ez a két dolog, ugye fölmerül az emberbe? Nincsen köze a kettőnek egymáshoz, azon kívül, hogy mind a kettő a motoromon van. Van köze a kettőnek egymáshoz, mégpedig az, hogy egy külföldi oldal küldte nekem mind a kettőt tesztelni, és ezekről fog szólni igazából a mai videónk. Na, de erről majd bővebben szerintem megállunk valahol és beszélünk róla egy kevésbé forgalmas helyen. Na, és még valami, mielőtt elfelejteném. Most hétvégén, remélem most hétvégén, csak kész vagyok időben ezzel a videóval. Tehát ezen a dátumon, amit ide most kiírtam, nem tudom, hogy az mikor van, de ekkor Budapesten a Vasúttörténeti Parkban, ha nem tévedek, de majd az is ki lesz ide írva valahol a képernyőre, lesz egy veterán kiállítás. És ezen a veterán kiállításon pár másik motorunkkal együtt ki lesz állítva a Simpson Chopper. Bizonyám, ki lesz állítva a Simpson Chopper, úgyhogy ha bárkinek minden vágya lenne megnézni élőbe és Pesti, és pont arra járna, vagy emiatt elmenne, akkor keresse meg, és csinálj egy fotót ott a motor mellett, kíváncsi vagyok, hogy hányan fogtok oda elmenni. Ha jól tudom, belépője egy van, bár nem vagyok biztos, mint hogy nem ingyenes, hanem valamennyit fizetni kell, de rengeteg autó, motor, meg minden jóság lesz kiállít, úgyhogy ajánlom, hogy menjetek el, főleg ha valaki szereti így a veterán témát, mert szerintem elég érdekes dolgokat fog látni. A következő mutatványokat kérjük, ne ismételjék meg otthon. Köszönjük! Én szóltam. Keresünk valami jó helyet, ahol nem vagyunk útba. Mondjuk itt, nekem ez tetszik. Na szóval, itt vagyunk. Azt hittem, hogy senki nincs, és egyből ott van két ember. Szóval gyerekek, itt vagyunk mindenki által kedvelt helyen. Mit néztek? Nem láttatok még embert motorral? Szóval, ez egy ilyen titkos hely, senki nem jön be, leszámítva azt a két embert. Szóval, amiről szól a mai videó. Ez a táska, mint láthatjátok, és ez az egyújjas kuplung kar, ilyen stunt clutch, vagy nem is tudom, minek nevezhetjük. Mint azt tudhatjátok, nekem elég sok minden a motoron, ami nem gyári, tehát szinte minden, ami nem gyári, az IBS cucc. Leszámítva ezt a két dolgot, mert ezt a Banggood, vagy nem is tudom, hogyan kell kiejteni az oldal nevét, oldalról kaptam. Írtak egy e-mailt, hogy nem szeretnék-e tesztelni cuccokat. Úgyhogy ez is történik. Mint láthatjátok, van egy nagyon jó kis tanktáskánk. Ez valami CD, vagy minek a koppintása, de egyébként borzasztó jó. Az elmúlt olyan, hát lassan egy hónapban szerintem már fönn van a motoron, és tesztelem, és hibátlan. Nincs útba, és rohadt jó vele motorozni, mert nem kell hátitáskát hordani. Mindjárt egy kicsit többet arról. A másik, ez a kuplunkar. Eleinte nekem egy rendes, hát mondhatni három ujjas, mint itt a fék, három ujjas kuplungom volt, és lecseréltem. Azért akartam egy egyújjasat, mert ha visszanézitek a videóimat, láthatjátok, hogy én mindig túl sok ujjat használok a kuplunkhoz. Mindig legalább három ujja kuplungoltam, és gondoltam, hogy ha másra nem is, ennek a rossz szokásnak a leszoktatására, vagy hogyan mondjam, jó lesz ez. Mert igazából ez egy egyújjas, nem tudom mennyire látszik. Igazából ez egy egyújjas kar, néha két ujjal szoktam, mikor már elfárad a kezem. Városi közlekedésre nem a
legjobb. Már mentünk vele majdnem 300 kilométert, és elfáradt a végére a kezem, de nem volt kezelhetetlen a motor. Kinek miért ajánlom ezeket a dolgokat? Hát ezt nyilván stántosok meg, aki nem akar ilyen udvarnagy gyári kuplunkat, meg ilyeneket a motorra, annak ez egy rohadt jó döntés. Tehát nem olcsó, és nem is tűnik szar terméknek. Tök jó az állítója, tök jól befogadja a Bovdent, egyáltalán nem lötyök benne a Bovdennek az a kalapja vagy gombája, nem tudom minek nevezik, és csapágyos. Ez az első kuplunkkarom, amiben magában a karban egy csapágy van, ahol átmér a tenger, és nem csak a kart koptatja, ami baromi jó, mert nagyon jó járása van. Hát igaz, nyomtam bele egy fél kiló zsír, de hát kell is, ne kopjon. Másik dolog, csapjunk is bele. Táska, piszok jó, van telefontartója, bár én nem ezt használom, hanem ezt a X-grippes IBS cuccot, mert annyira nem kell letekinteni, mert szerintem az, hogy ide akarjátok rakni a telefont, és egy ilyen felépítési motorotok van, mint nekem, hogy nagyon le kell hozzá nézni, akkor azonban nagyon elveszi a figyelmeteket az útról. Tehát minél magasabb van a telefon, szerintem annál jobb. De megvan arra a lehetőség egyébként, hogy ide rakjátok, és elég nagy telefon befogad, jó, ez csak egy kis S3, de szerintem még egy S8-at is simán bele lehet gyömöszölni egyébként. Szerintem sok embert érdekel, hogy mekkora mégis ez a tároló, és mit lehet belerakni. Hoztam egy-két dolgot így példának, hogy prezentáljam mégis, hogy mi fér vele. Kezdjük a kicsivel. Igazából igazolvány, pénz, kapunyító, extra GoPro aksik, forgalmi, tehát ilyen apróságok ide bemennek. És jön a nagy. Tehát 2,5 literes üdítő simán belemegy egyébként, úgyhogy innivalótok lehet. Egy innivaló, szendvics, kis nasi, mit tudom én, itt van csoki, tessék, mindig csokival járok motorozni, mert a csoki az jó. Akkor extra GoPro cuccok, mert ki tudja mikor törik el. És a legfontosabb, mindig kell nálatok lennie egy Prolt dugónak a DRZ-be, mert ki tudja, hogy mikor fog besülni. Nem, csak vicceltem, nem hordok magammal a dugót, csak idehoztam így méretnek, hogy mégis tudjátok, hogy mekkora ez az egész. Egyébként ez a dugó, ez ilyen motoré volt. Na de erről majd egy külön videót. Fölfogatásilag van két ilyen kis füle, ami mágneses is a tankra megy. Na most már az fog valamit, de hát az nyilván nem elég az, hogy fönnmaradjon. Rengeteg felfogatási pontja van ennek a táskának, tehát annyi helyre ki lehet húzni, ahova csak akarjátok. Igazából két pántot raktam föl is, meg sem otszan az egész. Egyet áthúztam itt a karbi fölött, nem tudom mennyire látszik, majd közelebbi felvételekről talán jobban. Egy át van itt húzva, átjövünk a túloldalra, itt van az állítója. Kicsit meg kellett rövidíteni a pántot, mert nagyon hosszú volt. Ugye nagy túramotorokra van lényegében a táska, és nem egy ilyen kis szupermotorra. És itt átmegy, és kész igazából. Hő nem éri, nincs itt nagy hő, tehát amiatt nem kell aggódni. Elő meg váz alatt áthoztam, semmi mozgó dologban nem ér bele, teljesen jó. És menet közben egyáltalán nem mozog. Stabil, mint a magyar forint, nem, annál egyébként sokkal stabilabb. Igazából ezt a két pántot kaptam hozzá, meg volt még ilyen vékony kötözőből még egy pár hosszú csík, hogy azzal még föl lehet kötözgetni. Bár azon nem volt ilyen kampós vég, aminek mondjuk nem örültem, gondoltam, hogy arra is raknak, de mint kiderült, csak ez a két pánt van, ami ilyen kampós. Összességében mit gondolok róla? Lassan egy hónapja motorozok ugye vele. Tisztázzuk az elején. Semmit nem mondtak arról, hogy mit mondjak a videóba. És ha szar, akkor megmondom nektek, hogy szar. Ilyen egyszerű. Nem fizettek érte. Igaz, hogy megkaptam ingyen a táskát és a kuplunkart is. De egy szóval nem volt arról szó, hogy én ezt ismeríteni fogom. Elmondom róla azt, amit én gondolok. Fölszereltség ügyileg az a pánt az még jó jött volna. Tehát ha még adtak volna hozzá extra pántot, én még kiúztam volna azt is valahova ide a tankhoz. Biztos, ami biztos alapon. Szerintem pántot még adhattak volna hozzá egyet, de egyébként nem rossz. Minőségileg meglepően jó. Majd lesz a leírásban egy link mind a kettő dologhoz. Ha szeretnétek venni, megkérem titeket, hogy azon a linken keresztül vegyétek, mert ez egy ilyen úgymond saját link, és hogyha valaki úgy dönt, hogy mégis ilyet akar a saját motorjára, vagy egy kuplunkkal, vagy egy táskát, akkor ezen a linken keresztül tegye meg, kérlek, mert ők látni fogják, hogy az én videóm hány embert ért el ezen keresztül, és akkor valószínűleg legközelebb is kapok tőlük cuccokat tesztelni. Mindenképp ez az, amire azt mondom, hogy
ez megérte az árát, hogyha én megvettem volna, ezért simán kiadtam volna az árát, ez azt hiszem olyan nem egész 6000 forint, de szerintem ennyi pénzt bőven megér ez a táska. Háti táska kerül többe, gyerekek, és az nem kényelmes. Jó, persze motor függő, hogy mire tudjátok fölrakni, de látjátok, hogy még egy szupermotorra, ami viszonylag kevés hely van, mert ugye nincsen, csak a tank idáig jön. Itt már az ülésem van a táska, de egyébként itt ülök, tehát nincs útba. Úgyhogy ezt látni fogjátok további videóban is 100%, hogy ez a motorom marad. És mi a helyzet a kuplunkarral? Ki városban motorozik állandóan, vagy túl sokat városban motorozik, ahol rengeteget kell kuplungolni, annak nem ajánlom. Mert elfárasztja azt az egy-két ujjadat, és kényelmetlen lesz vele a motorozás. Viszont aki kerekezik és stántos cuccot keres, például azért, mert van egy hátsó féknyerge extrán fölkötve kormányra, tehát van itt egy hátsó kézifékje is, akkor ez egy rohadt jó választás. Illetve ha egy jó minőségű kuplunkart szeretnétek, ami egy-két ujjas, szerintem akkor is. Build quality-ba, tehát felépítésileg nagyon jó a cucc. Mondom, hogy aki városban motorozik, annak nem a legjobb választás, de aki baromkodni jár, meg mit tudom én, valami menőt akar a motorjára, annak tudom ajánlani, mert szerintem nem rossz, bár, és akkor most kiemelem a bárat, az ára. Ha jól tudom, majdnem 9000 forint volt a szett. Tehát az úgy néz ki, hogy innentől kezdve minden. Állító, csavar, fölfogató, így hogy van. Tehát szerintem az egy kicsit sok érte, hogy őszinte legyek, tehát én ezt saját pénzemből nem biztos, hogy megvettem volna. Lehet, hogy vannak olcsóbbak is a piacon, de viszont azt megint kiemelem, hogy csapágyas, és ez ritka. Ritka az, hogy egy kuplunkar, egy ilyen külföldi, mondhatni eBay szintű oldalról ilyen minőségi cuccot is lehet azért rendelni. Minőség nagyon jó, ára szerintem egy kicsit sok, de ez mindenkinek a saját pénztárcája válogatja egyébként. Szóval ez a két dolog lett volna, amit beszerettem volna ma nektek mutatni. Remélem, hogy megtetszett valamelyik, és ha tudtam segíteni, mert valaki pont ilyesmit keresett, akkor most megtalálta, hogy neki már pedig ilyen kell. Tehát nem szeretnék senkit se rábeszélni, de tényleg nézzetek rá, mert szerintem mind a kettő jó cucc, nekem bevált, főleg a táska, mindenkinek egy ilyen napi használatra egy tökéletes cucc. Na szóval srácok, igazából ennyi is lett volna a videó, köszönöm, hogy végignéztétek tényleg, ha valaki végignézte. Igazából nagyon nem terveztem más, mert már így is elég hosszú lesz. Tehát köszönöm még egyszer tényleg, hogy ilyen sokan bekövettetek az elmúlt időbe. Megpróbálok minél sűrűbben videót fölrakni. Igazából ennyit akartam, úgyhogy jók legyetek, sziasztok!